Ismét megrendezték a Mondokont, Magyarország legnagyobb japán popkulturális találkozóját, mely összehozza a cosplay, a japán anime, manga, zene és videójáték rajongóit. Április elején a Hung Expo-n kétnapos rendezvényen több ezer ember gyűlt össze. Ez nekem már a 15. konom. 2011 nyara óta megpróbálok mindig ott lenni. Mit szólnak a szüleid ahhoz, hogy te ilyen jelmezekbe öltözöl? Nem bánják, anyukám örül is neki, hogy ilyen bejöttem. Hány ölelőst szeretnétek ma még összeszedni? Sokat. Igen. Macskanő vagyok a Halber is filmből, és én is magam csináltam az egészet. Nagyon felszabadult, teljesen más ember vagyok. Én általában nagyon visszahúzódó vagyok, de ezzel kész vagyok hírt csinálni saját magamból. A Mondokon természetesen a cosplay és a hazai tehetségek bemutatása mellett ázsiai előadókat is elhoz kis hazánkba. Idén a Sound of Japan közreműködésével az Adams nevű japán duó adott koncertet, akik meglepően sok, 30 állomásos európai turné keretein belül látogattak meg minket. A 2011-ben alakult, kissé furcsa koncepciójáról ismert úgynevezett neosexual duó először lépett fel hazánkban. Zenéjüket alapvetően a pop-rock jellemzi, de egyéb zenei hangzás felé is nyitnak. ラブソングで普通のパフォーマンスをするビジュアル系バンドにはなりたくなかった。お化粧するけど何かあれなんか違うよこの人たちっていうものをそういうコンセプトっていうのを二人で話し合って、まあ、ネオセクシャルっていうものを。Make some noise, guys!A srácok dalaiban egyébként a szerelem témája legfontosabb, hiszen ahogy ők mondják, a zenehallgatók számára az életben nagyon fontos, ha rengeteget hallanak a szerelemről. A duó egyébként a nemeken túlívelő szerelmet képviseli. Mindenki, yappari, 音楽を聴くとき、まあ失恋した。この人が好きだけどどうやって告白したらいいだろうかとかやっぱり常に音楽の隣には愛があると思うんですまあアダムスはやはり愛を歌っているので、まあ、みんなが持っているどこかにある、まあ、その愛を、まあ、感じてもらえたらいいかなとアダムスの音楽と一緒に Dalaikat ösztönből írják, de a rajongók kedvéért is készült már dal. A srácok arról is ismertek, hogy klipjeikben elég közel kerülnek egymáshoz. A kérdésre, hogy szégyellősek-e a kamerák előtt, azt mondták... Azt is megtudtuk, hogy milyen fogalma van a fiúknak Magyarországról. Budapest が すごく美しい街だっていうのは知ってますし、
あの興味があったのと、あとは温泉、わかります、あの日本ってすごい温泉文化なんですけど、ハンガリーも温泉がすごくっていうのが、ああそうなんだ、でもどんな温泉か行ってみたい、行ってみたい。A nagyszerű koncert után a duó rengeteg autogramot osztott ki a rajongók legnagyobb örömére. Domo! Hi! 見てくれてありがとう。ありがとう。これからアダムス頑張っていきます。またハンガリーにも来たいので応援よろしくお願いします。Bye!